Szirén vagyok, gyönyörű vagyok, és gyönyörűen énekelek. Képzavar a köbön, hogy lesz szirénből sellő, majd tehén. Russzalocska, lássuk a ruszki filmet a szirén lányokról, akik annyira nem bírják a vízi cigány zenét, hogy fejjel mennek hajónak. Boldog szirén lánykák örülnek annak, hogy csak félig halak, ezért líba sorban haladnak. Ez a szirénő nem boldog, mert nem tud úszni, ezért elhessegeti a pajtásait. A szakállas szirénlány azt hiszi, hogy víz alatt is lehet hegedülni. De a medúzákat meggyőzik. De csípa pikkeljem, döntöttek úgy demokratikusan a szirénlányok, hogy a medúzák elől menekülve összeállnak rakettává. Jobbról beúszik egy hajó. A kultúrák összecsapódása várható. Az ütközést elektromos műsziklába való gabajodás vagy hosszú egónia követi. Deus ex machina. A hajó végül tudat hasadását szenvedi. A szirén lányok ennek örömére boldogságba úsznak tovább. Kanyec. A mitológia bővelkedik veszélyesen szép szörnyetegekben, ilyenek a szirének is, Nápoly környéki 3-as szigetecske tengeri nimfái. Csúfbájuk ugyanúgy a kevésség bűnönek következménye, mint sok más hősi és hősnői, akik gőgükben istenekhez mérték magukat, a szirének például a múzsákkal keltek dalversenyre. A nem túl sportszerűen alakuló küzdelem révén váltak szépséges madárnőkké, akiknek sorsa a tengerészek zaklatása lett. Bűvös hangjukkal, bölcs tudás felajánlásával, de valószínűleg inkább egy gyors szex ígéretével csábították biztos halált hozó szírtjekre, a tudásra és egyebekre kiéhezett tengerészeket. Hogy és mikor kaptak ezek a csinos halálmadarak falfarkat? Valószínűleg a középkor mocskos fantáziájú szerzetesei költötték össze a több nép hitvilágában is élő vízi tündéreket a klasszikus szirénekkel. A közös pont a veszélyes és pusztító csábítás lett, ezek a halandóba beleszerető, majd rendre vesztüket okozó nőszemélyek jelképezték azokat a veszélyeket, amelyek a szende férfi emberekre vártak. Úgy alakult, hogy a szirének gyönyörű hangjára az otromán ordító sziréna név emlékeztet, a szépségükre a szirének a tenger tehenei. Akik, bár az én szememben csodaszépek, valljuk be, nem emlékeztetnek egyetlen történelmi kor szépség ideájára sem. Akkor miért kapta ezt a nevet ez a család? Talán az alkohol mámora, a kényszer férfitársaság okozta éhség, esetleg a tenger felszínén ülő köd, vagy mind együtt látatta a tengeri nőszemének ezeket a lomhálatokat a tengerészek káprázók szemében. Kik ezek a valós szirének? Ránézésre hájas fókáknak vagy legelőtt szetteknek tűnnek, azonban nem rokonai azoknak. Viszont rokona ennek az állatnak. Megkerültek ezek a tudósok? Nem, csak a molekuláris bizonyítékokat elfogadva felrúgták a régi elképzeléseket. Ezek alapján az elefántcickányok, a szirtiborzok és az elefántok ugyanazon ősi afrikai öregrendbe tartoznak, amelynek a neve Afrotéria. A legközelebbi rokonai az ormányosok rendjébe tartozó elefántok. Az ősi szirének kb. 45-50 millió éve alakultak ki. Az olyan első szirének, mint a prorasztomuszok, lomhán ugyan, de tudtak még járni a parton és a sekély vízben, majd az evolúciójuk során egyre inkább alkalmazkodtak a teljes vízi életmódhoz. Jelenleg 4 tengeri tehénfaj él, név szerint a videón is látható karibi manátusz, az afrikai manátusz, a dél-amerikai manátusz és az indiai óceánban és vörös tengerben élő dugong. Sajnos a legnagyobb, a 9 méteres Steller tengeri tehén már nincsen közöttünk, miután a felfedezése után 27 évvel az utolsó egyedét is megszigonyozták a tengerészek a 18. században, ami egyfajta szomorú rekordnak számít. De a ma élő fajok jövője se biztos, mint veszélyeztetettek valamilyen fokon. A tengeri tehén elnevezés annyiban találó, hogy a napjuk legnagyobb részét a vízinövények békés legelészésével töltik. Állatkertben nem hínát lapátolnak nekik, hanem salátákat dobálnak a vízbe. És ez jó nekik. Ha a testfelépítésüket nézzük, úgy néz ki, mintha nem lenne nyakuk. Pedig van, csak vastag zsíréteg takarja. De minek ennyi szalonna a meleg tengerekben? Talán a fizikai védelem, talán az, hogy minél inkább megfeleljenek az energetikai szabványoknak a szerény kalóriájú tengeri füvek bevitele mellett.
Életük jó részt abból áll, hogy családjaik egész nap legerésznek és szarnak tekintélyes mennyiséget a partmenti, sűrű növényzetű vizekben, ahol nem igazán fordulnak elő azok a ragadozók, amelyek veszélyesek lehetnének rájuk. Békés természetük a hiányos énektudásuk mellett még inkább megkérdőjelezi az elnevezőjük épp elméjét, hogy lehettek ők a valódi szirének.